Úgy szép az a gyertya már. Még jó, hogy áthoztuk tegnap előtt. Mondtam én, hogy azt kell Dédinek ajándékba. De hát ma izénél már vízkereső is. Hát én nem izéltem, mert volt nekem egy gyertyám, de Újra! Ott megy a füst. Nagy állat. És azt lesz. De ez a megvitt. Sok van, nem, vagy ugyan nem voltatok már, hogy sok gyűlt össze pénz. A feléből tudjam, hogy gyűjt. Az életben nem hallottam még, hogy mennyi gyűjt, vagy mennyi. Én ott idegen. Anya, itt van az anya. A Rómaiban is volt karácsonyfa? Persze. Ott is. Sopronyiban adta. Törőd már meg a szállal, folyik a nyálat te, nem szedjeled magad. A görögben meg egy, majdnem a papinék írt, azt meg Olyan Gyulánél. Igen, megy. Füst megy, igen. Törőd már meg a szádat, tiszta nyál vagy. És most el. Tik még bepesültek este. Na jó van, ha elfújtátok, nincs tovább. Nem, még meg. Add ide a gyufát. Add Nem. ide a gyufát. Nem. Add ide a gyufát. Bár ugye sitten kanyátok megmondja, hogy én pingottam fel. Egyik azt, hogy szülelokja. Már. Nem. Azt tegyen már el, míg le nem veritek az asztalról. Azért, hogy tudod elfújni. Ó, már folyik a nyál. Te csak fújja el. Apa, nem. Én nem jól voltam. Most már fújt el. Ó, lehet! Elfújom, csak magam. Na, jó, mehetünk, szevasztok. Fújjátok magában. Mi hangja van ennek? Meg ezt tartom, hogy